és azt még tudniuk kell a kedves szülőknek, hogy az első korosztály, tehát aki a legfiatalabb jelen helyzetben a 2005-ös születések még nem érhetünk végjátékos a címet, hiszen még csak egy fél éve vannak itt következő évben előállításon. És akkor engedjék meg, hogy bemutassam azt az úriembert, aki segíteni fog itt a diátalásban. Sikó Ernő, a Nyílsúlyi Szakmai Igazgató helyettese, 150-szeres, most magyar kosárba válogatott játékos, jelen pillanatban a Nyíregyházi kosárcsapat centere. Ilyen alkottal nem is lehet mását. El kell mondanom róla, hogy azon kívül, hogy ilyen magas nagyon szerette a fotball, mert ezt már elmúlt időszakban megtapasztaltam, hogy örülök neki, hogy ebben a ceremónián is fog venni. Hát akkor kezdjünk vele. A 2004-es korcsoportban hirdetjük ki az évjátékosak címet hirdevő nevet. Hát az edzésjárás szempontjából egy évvel előrébb járt társainál, hiszen ő egy korosztály idősekkel kezdte a Nyílsúlyi Szabaduló edzések változatása. Jellemző a foci nagyfokú szeretete, támadásban gyors, ötletes, képes társai fontos alkalommal megállítani, védekezésben kellően agresszív és nem számít az ellenféltől, míg a labdát meg nem szereti. Ez a fajta hozzáállás párosul azzal, hogy nagyon szeret edzeni, igyekszik a végzett feladatokat hiba nélkül, kellő gyorsággal végrehajtani. Igazi csapatjátékos, hiszen valamennyi társával nagyon jó a kapcsolat. Ezen jellemző tulajdonságok, teljesítmények győzték meg az edzőt arról, hogy az évjátékos a címét az idén Vasvári Zoltán, Alja Zoltán, tartja meg. Gratulálunk Zoltán! Következő diadott korosztály 2003-as születése. Az a gyermek, aki megfelelő kapcsolják a diat, remek képességekkel rendelkezik, az edzésmunkát megfelelő alkalással és odafigyeléssel végzi. Minden tornán kitűnően játszott, védekezésben megfelelően erőszakos, kitűnően szerel, gyorsan reagálni és szakismerő megoldást. Támadás segítésre és aktívan részt vett, fallába sötései, gólvezélyesek, ezekből a tornákon többször is letalált az ellenfél kapját. A jövőben fejleszteni kell gyengébbik lábát, így még jobban fog érvényesülni a pályán, és megmutatja a tehetségét. Gratulálok az egész évi teljesítményed az edzőnek, sok sikert és nagy eredményeket kíván neki, sérülésmentesen. Tehát a 2003-as korosztály legjobb játékosa ebben az évben nem más, mint Pap Lándor. U10 2002-es születése. Mondom, a kedves szülők pillanatokat a jelentőt szokják hallani valamennyi játékosról, hiszen példamutató edzésmunkkal, kitűnő megfűtés teljesítmény, tehát ettől lettek a legjobban. Tehát a 2002-esek annyi játékosára arra jelenti, hogy példamutató edzésmunkát végez, és nagyon odafigyelés, odafigyelés és akarattal dolgozik, mind az edzéseken, mind pedig a tornákon. Remek helyezkedések, kitűnő termelési készségei, gyors gondolkodás és megfelelő a feljátéka is. Kapcsolódások igazán gólveszélyesek, ezek alkalmasak teszik őt arra, hogy a gólveszélyesre is megállja a helyét, és ne csak védekezési feladatokban nyújtson általában. Fejlődnie kell viszont abban, hogy többet beszéljen a társakkal a pályán, biztosan is irányítsa őket. A jövőben támadásokon bátrabban kell bekapcsolódnia, mert sokkal több lehetőség van benne, melyek a csapatjáték felépítési szempontjából is nagyon fontosak. Pap Igor edző szívből gratulál a teljesítményéhez, kívánja, hogy sérülésmentes és eredményes labdarúgó pályafutása legyen,
Bunkóci Bálintnak. U11-2-es születési játékosok csapatából. Ez a játékos szabályszerűen berobbant a csapatok életében, 2010 őszén kezdetben álló dolgozni, és nagyon hamar lettek a végéig. Fejlődés azóta is követte, gyorsan feltápolta a többiekhez, elismert tagja lett a csapatnak. Edzés munkája példamutató, nagyon szorgalmas futballista, technikailag is rengeteget fejlődött, és ez nem csak az edzéseknek köszönhető. Látszik rajta, hogy különböző gyakorol. Gyorsága egészen megdöbbentő, hihetetlen dinamikus játékos, a későbbiekben le kell hívatni a sokszor kapkodás jellemző játékot. Az ég játékosa Kim Dominik. Ismerős a név, a papa sok elsőtani működés játszott Nyíregyháza színeiben. Hát most egy kicsit vakítani fog, mert az edző leírásából már az első dolgok kiderülne, hogy ki a végjátékos, amit egy kicsit improvisálok. Eddig minden éve szemlelőtt a neve a végjátékosok kívülten, de valami mindig történt, ami miatt a végén másokra beszélünk. Ebben az évben azonban már senki nem tudta elvenni ezt a perspektívet tőle, pedig volt konkurenciája a főre. A 2011-es év csapatnak is, de főleg neki is jól sikerült, és nekem egy kicsit figyelnek, hogy ahogy kimondom a nevét, többször meg van említve. Ez betudható annak, hogy komolyabban veszi edzések járást, az edzéseken a hozzáállást, és nem túlsúlyban elkerülték az otthoni és iskolai balesetek, ami miatt a további évek a mentesek edzés vagyok ki. Jó szememű játékos, könnyen beilleszkedik a közösségbe, nem csak alkotni tulajdonsága, de játékolási és borvidékésségek miatt is elnéznek át többiek. Szorgalmas, jobban viselhető és adományba is megáll elé, a támadókorosztály nyújtja meg a teljesítményt, több gólnál is gólkirály lett, a bajnokság főidejében 17 góljával vezeti a házi gólövő ranglistán, hát már majdnem elmondtam, hogy Györgyben a csapatomnak biztos tudták kiugrani 17-et, tehát nem húzom tovább az időt. Tehát a 2000-es korosztály évjátékosa ebben az évben Németh Ádám. Akinek a Tesóra is utáltuk az akadémián, tehát alakul a család. Ez 1999-es korcsoport. Egy olyan játékosról van szó, aki minden egyőállma. Minden edzésen és mérkőzésen a maximumot törekszik, soha nem kell fegyelmezni, a pályán és pályán kívül hozzáállással látszik, hogy profi futballista szeretne lenni, ennyit írt róla Madalina György edző. Az 1999-es korosztály évjátékos 2015-ben Magyarországi Ádám. Közeledünk magyar korosztályokhoz. Az évjátékosok ebben a korosztályban nagyszerű technikai tudás, ennek kondíció a pályán és azon kívül is követni alázat, megbízható mérkőzés teljesítmény, kiváló edzésmunka, társaik és mindig segítő, igazi csapatemberség jellemzi. Ez is egy nagyon rövid értékelés, de gondolom, hogy a tartalma mindent elmond arról a gyerekről, aki ezt a címet kiérdemelte, tehát a 98-as korosztály játékosa Szennyegvalmi Csaba.
97-es korosztály. Az egynél nagy fejtörés jelentett az egyetlen jelölésen, mivel több játékos is jól teljesített a nőkálőkben. Ám az év játékosok címet megnyerő futballista olyan jól teljesített több területen is, hogy végül ráesett a választás. Az évenedéket játékos országása a futballhoz példamutató, iskolai tanulmányai kitűnőek, a bajnokság tavasz és őszi idényben nyújtott teljesítmények kimagasló volt, emberi kvalitásai is rendben vannak. Ezek után egyértelműen az év játékosa Lipcsei Ádám. Az egyik a magyar korosztályos válogatott alapmentő is. Kilencvenhatos korosztály az akadémia második évfolyama. Az a játékos, aki az év legjobb díjat kapta, az kicsit később került a korosztályhoz, mint a többiek, akik már kicsikorútól itt vannak. Ennek ellenére nagyon gyorsan fejlődött és nagyon gyorsan jutott a többieket. Ettől az évtől kezdve már magasabb korosztályban és 17-ben is folyamatosan kezdőjátékosként játszik, ahol nagyon jó teljesítményt nyújt. Az elmúlt héten volt teljesítmény a korosztályos válogatott kiválasztó edzésén, ahol a válogatott edző nagyon pozitívan nyilatkozhat róla. Nagyon sokan értettek már ebből a pár gondolatból. Hát az év játékos a 96-os korosztályban Márton András. A 95-ös korosztály, most nem fogom olvasni, mert tudom fejből. Nagyon könnyű dolgom volt, egy dolgunk mindig, ugye mi ketten dolgozunk Nagyszányon a csapatnál, tehát könnyű dolgunk volt, mert megszavaztattuk a csapatot, és a szavazás eredménye egyértelműen azt igazolta, amit ő is volt. Az a játékos, aki az én játékos a címet kiérdemelte, azt hiszem, hogy jelen pillanatban az egész évszódi labdarúgó szakmának a legeredményesebb játékosa, hiszen európai bajnoki selejtező mérkőzéseken végig kezdő játékosként vett részt, és ide bejutott a csapatába a elit körbe. Ki kell mondani, jelen pillanatban Magyarország legjobb kapusa a korosztályba, Rabina Alex. Az a játékos, aki viszi a díjat kicsit későn, hát csak 14 éves sorában került be hozzánk. Én emlékszem rá, mert akadémia kiválasztás volt akkor is, sajnos az akadémiai osztályakból bizonyos sokok miatt nem tudott beindulni. Ennek ellenére a gyermek bekerült hozzánk, és már akkor 15-ös bajnokságban is megmutattam néha tudását, és már pontogatta a szájtait. Kemény kitartó munkával elérte, hogy kihagyhatatlan legyen a csapatból, technikai tudását már folyamatosan csiszolja, nagyon jó játékos vállalt belőle, gyors, erős és kitartó, mentálisan nagyon sokat fejlődött és erősödött. Tehát az U18
vagyis az 1994-ben született csapat évjátékosa nem más, mint Orosz Dániel. Az utolsó korosztályunk, akik meg nagy része utoljára ül így ebben a körben, és még egy nagyon fontos eseményen fognak még majd a nyáron remélhetőleg részen, amikor majd elbúcsúztatjuk őket a népségi kötelékeiből, ez pedig az U19, az 1993-as korosztály. Olyan játékosok, mert nem is aki már évek óta nagyon jó teljesítmény nyújt minden működésen, de valahogy ezt mindig természetesnek tartották tőle. Akaraterejével, hozzáállásával, mentalitásával nincs gond, a mérkőzéseken el fogom még, de előfordulnak néha nehéz hétköznapokon, amikor szüksége van néhány biztató szóra, hogy kihozza magából a maximumot. Labdabiztonsága, technikai tudása kimagasló, a korosztályában nem mondom, hogy mivel, nyugalmat, biztonságot sugározva a csapattagok felé. Képességei alkalmassá teszik őt arra, hogy akár a legmagasabb osztályban is szerepeljen, ehhez viszont hosszú, kitartó, de legfőképpen türelmes munkára lesz szüksége. Hát a legidősebb korosztályunk legjobb játékosa 2011-ben Vasas Gergő. Ez csak a játékosok létesülnek, akkor az örömből valamivel a legjobbak lesznek valamelyik évben, ezért hagyományok szerint edző kollégák is minden évben választanak maguk közül egy olyan edzőt, akit ők abban az évben a legjobbnak tartottak. Ebben az évben egy olyan kollégák barátunk kapja a díjat, aki hát mit mondjak, elég régóta kollégám és barátom és társam, és hát éppen most öltöttek a 60. évét. Nem ezért kapja a díjat, gondolom, hanem azért van az edző kollégák érdekesnek tartották erre a címet. Tehát 2011-ben a Nyírsuli labdarúgó szakágában az év edzője Gáspár László. És már csak annyi alatt álltam, hogy megköszönöm a Sikó elnőnek, hogy megtisztelte szakágunkat, játékosokat, a gyerekeiket, televíziót, hogy megkérem, hogy azért egy pár szóval ő zárja be ezt az esetet. Üdvözlök mindenkit! Én nem szeretnék sokáig hozzáadni, hiszen a gyerekek szeretnék már megkezdeni a alapot, az egyik másik pedig gondolom otthon már fényesedik a cikküket, mert voltak olyan megtalálás, hogy mindegyik ezt gondolom. Szeretnék gratulálni még egyszer a piacokat, nagyon örülök, hogy igazán köztetek, és minden jelentékben szeretnék boldog karácsonyt, boldog mindenki. Köszönjük a kedves szavakat, és akkor nyugodtan mondhatom a magam és a gyerekeink nevében, önöknek, szülőknek és nektek is gyerekek, viszont közeledik a karácsony, mindenki ünnepeljen jól, boldog karácsony, de addig még úgy is találkozunk. De a szülőkkel nem mondja, viszont látásra köszönjük a regények.
a gyerekek csapatonként edzői kísérlet